Hát sziasztok, én Zsoldi MC vagyok, és itt van bennünk a Rockstar. GT5 özni fogunk. Megpróbáljuk megpróbálunk felugrani a vonatnak a vagonjára, ez a teljes szállító vagonjára, vagy mi az. Azok meghaltak. Mit teszitek itt a fán? Kivágjuk ezt, hogy ne unatkozzatok. Nos, hallottuk, hogy jön a vonat, szóval lássuk, hogy hol van az a buzi vonat. Most ezt nem szabad elkúrni, és ne ordít, tudod? Nem ordít. Mint mindig. Xbox! Na is közelítek. Valahol jönnie kell. Jön. Szerintem még állítsunk. Na, jön a vonat. Say hey! Már ne ordíts. Fuck your mom! Hát nem jött össze. Fuck your Az igen. Az úgy szép volt. Köcsög. Jó van. Székhelyi káposzta! Azt nem láttad! De láttam. Majd most megmutatom előre. Megy a videó, kezdve vagy. Jó van, nem érdekel az engem. Figyeld az embert, hogy mit csinál. Whee! Az. Még! Na, hogy kivágjuk, megint még nem jön a vonat. Na most, hogy még nem jön a vonat, de most trollkodunk az emberekkel. Hát, ha vannak. Ott van valaki. Megbasszuk őket BMX-el. Fail. Meg. Csapó 2. Jön a vonat, nem? Jön a vonat. Akkor már ezeket nem basszuk meg. Majd csak utána. Igen. Na! Hú, azon sok van. Na! Ez fellökött. Te miért nem ugrasz fel? No! Majdnem Tag Life voltál. Vagy Tag Life-nak. Ugorj! Baszd meg! Vasi! Állíts meg. Vagy még legyen trollkodásnak. Akkor még vedd fel, hogy basszuk az embereket. Utána próbáljam meg trükkezni. Jó van. Ezt látnotok, egyszer sikerült Vasi erre a tanú, vagy Rockstar, hogy Dék, ezek eltűntek. They're Enderman. Szakfeka vagyok. Ezt a trükket még mutassuk meg a... Az nagy trükk volt. Hát kurvára. De azért meg kellett mutatni. Meg hát. De amúgy 4-ben volt olyan, hogy ilyen téglát... Aha, ott van valaki. Leugrottam. Az befosott. Nem fosott be. Mit? Fosó be. Nem gyűlöm. Mutassuk már meg egyébként, hogy Franklinnek hogy hat a gravitáció. Ja? Mindjárt. Jön a vonat. Tényleg? Aha, tényleg. Azt Itt a nem nagy szabad pillanat. elbasznom. Amikor Vasi Tag Mi Life... a faszóban csinál? Vasi Tag Life lehetsz? Már nem. Ki tudja. Fuck! Még végén hátha. Hát, ha van még rajta. Még van? De mi ez a fáziskés? Na próbáltam én. Aha. Nem soká nézetváltás fog következni, mert mindjárt én játszok, és akkor majd megbaszom. Én veszem.
Isten, én leszek Tag Life, nem Én pedig ő. nekem majd ezt az embert meg kell ölnöm kudarcomért. De mit kanyargok én ennyire? Ott van még valakicske. Ott van. Fel van védve amúgy a zoom. The knife. Szia! Na már. Fú, azt most nagyon elben. Basi, nem megy neked most a GTA 5. De, majd most te. Az! Na, így csak befele azt, hogy ne legyen zéd. Én nem tudom. Na, Nézetváltás. most ő veszi. Kövjet. Tudod, ezt nehogy befogjad, mert akkor megverd a BRT. Right, left, right, left, right, left. Na, Na. akarom trükkezni, plusz felugrani a vonaton. Jön a vonat. Honnan? Innen? Én nem látom. Valahonnan. Ha, onnan. I also very much. Ha jön. Jön valami. Ott jön. Szia, vonat! Kapd el, kapd el, kapd el. Vonat! Ne vagon! Vagon! Kurva! Ribanc! Köcsög. Várjál, elkapom. Tuti. De most érzem a Tag Life-ot bennem. Érzem. Vasi, érted? Érzem. Aha, Ez lehet, ott hogy van csak fingottam, nem tudom. Tag Life! Mellé, bitch. Nem, még nem. Na, gyerünk! Le. Gyerünk! I can do it. Just do it! Nem áll! Ez fors vonat. Vége. Picsába. Na. Most vágás lesz, vagy legyen benne még valami? Várjál, még megpróbálok arra, tudod, feketére felugratni. Figyeljétek! Egyszer sikerült ezt a Tag Life-ságot megcsinálnom. Vasi le is fotózta, csak utána meg hard refresh-et csinált a telefonján, azt az eltűnt. Igen. Good luck. Ja. Good job, na. Good chop. Come on, csop. Hajtsál, hogy tekerjem le a lábadat. Na, talán Tag Life leszek? Most is. Élőben, már nem élőben, a videóban. Nem. Paszt ki! Nem leszek Tag Life. Ennek körébére megrem ezt a picsát. The fuck you, oszlop! Ezek jól megijedt. Honnan? Gyere ide, kisfiam, gyere ide apához. Agit! Hívja a Zsolitot. Ez ott van. Na, Fuck that shit. Jön a vonat hazafelé. nem a puszi vonat! Ott van. Men, nekem pedig majdnem sikerült. Ja, csak ledobott. Ja. Megy a Johnny hazafelé, ismerik. A bicikli fennmaradt. Mindjárt lehozom. Miért nem ugrottam? No. Az a pillanat megmaradt. Megy a Johnny hazafelé. Jön a vonat! Tudod mit? Na, Innen. hülye Ha vagy. itt jön, hogyha itt jön, akkor az jó lesz. Ja. Szerintem kurvára nem itt fog jönni. Erre jön? Halló? Halló? Vonat? Szia. Feke vagyok! Az bre. Hello. Én nem vannak, pedig hallottam, hogy tudál. Fasz. Na, nézzétek, így hat Franklinre a gravitáció. Ennyi. Az uncsi!
Na most jön a Az vonat. szép volt. Most jön a vonat. De az a kérdés, hogy honnan. Most szét. Onnan jön a... Igen. Hello! Na, It's me. Hello from the... Inkább nem, már megsüketülnek. Na, süket van az rajta, ő, van süket rajta. az ő jön. Hello from the outside. De miért nem De ugrik? mit ugrasz neki? De nem ugrik! De miért mész olyan Hallod? közel? Megint nem ugrik. Megint fáziskésésen ugrik. Just. Hello from the... Most. Dik, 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 dik. Figyelj, figyelj, most sikerült. De megint nem De ugrik. miért mész olyan közel? De mindig nem ugrik. Fuck. Meg egy lesz. Hello from the outside. Hello from the outside. And I Az már elment. Da. Annyit érti. A kezedet elviszi minden. Vitte volna már. Ja. Várja. Így. Szerintem amúgy nem lesz elég ez a videó, mert már Nem. 11 perces. Hát azt felrendelem azt egy másodperc alatt. Hát nem egy másodperc, ez egy pár másodperc alatt felrendelem. Hogy ott vagy a képbe benne. Látszódik a fejed. Ja. Annulja tükröződik. Ja. Csak kurva drága lenne Xbox-ra egy felvevő program. Ja. Legalább láttuk. Facecam. Facecamja. Míger. Na most nézzétek, most jön a Tag Life pillanata. Várja. Na jó. Várja, Szerintem még egyszer. a videó annyi Várja, lett várja. volna. Ott jön a vonat. Na, hát Akkor nem lett ennyi a videó. Annak kurva sok izéje van, azt ne baszd el. Tára! De miért nem vannak... Várja, na most. Kérdője? What? De minek ugratsz neki, köt? De mert hogyha nem ugrok neki, akkor sose. Na, kész, ennyi volt most konténer. Átmegyünk konténerre. Na jó, az szép volt. Na. Kösz. Az úgy szép. Azt tudni kell, hogy a nem látszódott annyira. Kocsit, a biciklit. A biciklőd mozog. Ki tudja, hogy miért. Ki tudja, az Éveszkedik. írja le kommentbe. Tap, a fejét láttátok? Szerintem benne volt. Remélem. Na, Tam. váltsunk már át egy nézetet. Na, váltunk egy nézetet, és akkor most Vasi megpróbálja még egyszer. Vagy ne legyen inkább 2 részbe. Ja, lehet egy Na. hogy 2 részbe fogjuk ezt feltenni, szóval ennyi volt Szerintem, az első rész. igen. Köszönjük el. Várja, bakkecske módra elköszön Franklin tőletek. Sziasztok, én vagyok a bakkecske! Oké? Na, És most mi köszönünk el? csőztek! Bakkecske! Hello.